Szerencse egyébként, pont az a pálya lesz egyébként, pont az a pálya lett kiválasztva. És ahogy látom, én is megkaptam a jelet, játékosok redik, úgyhogy elindul a következő mérkőzés. Bomba házon, és valószínűleg mennek majd a játékosok, hogy hívják be, varázsba. Igen, az a leggyakrabban választott bomba helyszín. Van kis technikai probléma közben. De már választják az operátorokat a játékosok. Eddig nagyon jó a választás egyébként támadó oldalon. A Twitch, az Est és a Termite is mind remek választások. Így van, végre látom a Termite-ot. Egy Thatcher, ide mindenképpen kér a garázshajtóhoz. A garázskapuhoz, az hasznos lenne, de... Ott is van a Thatcher, meg is érkezett. A Blackbeard és egy nagyon jó kis garázsból píkelő csapata van a támadó csapatnak. Igen, viszont nem lett igazunk, hogy nem garázsban mennek, hanem a második emeletre. Hoppá! Kids bedroom. Érkeznek a drónok a helyszínre. Kettő drónt is láttunk elindulni a garázs irányába, hát valószínűleg ők is arra számítottak, hogy oda mennek majd az első körben, hiszen az a legkönnyebben védhető objektív páros. Igen, Laci rakodgatja le a mute-nak az eszközét, amivel ugye a drónokat meg lehet akadályozni, bejussanak a szájtokat, de itt igazából a lényeg az lenne, hogy a lépcsőre rakja le egyébként. Pont erre a lépcsőre kéne lerakni ezeket a mute kis jelzavarókat, abba a Twitch drón beleszaladt volna, az nagyon nagy veszteség a Twitchnek. Elég jól szurkál eddig. Kaci! Kacérkodott egy kicsit velük az a Twitch drónnal. 20-30 sebzés kiosztott. És ugye tudjuk azt, hogy ebben a játékban az a 20-30 sebzés is rendkívül sokat számít, ugye, hogy a 20 HP alá kerül valaki, akkor lesz injured. És ez pedig pont elég ahhoz ez a 20 HP, hogy ne éljenek túl egy kört, egy-egy nagyobb kontakt után a játékosok. Nagyon lassan indulnak a támadók. Igen, félnek valószínűleg attól, hogy kinéz valamelyik védőjátékos, ez nagyon gyakori ebben a játékban. Agresszíven védekeznek. Nem értem. Várjál már, de hát, hogy hívják? Ide közben történnek a frag váltások, és próbálunk állítani a stream minőségén. Igen, kicsit a gommából húztunk le a játékból, hogy kicsit jobban látható legyen, és láthatjuk, hogy a támadó csapat játékosai, igen, kicsit megfogyatkoztak. Pasza viszont már bent van Kacival, ők még innen lépcsőről eléggé sokat tudnak majd csinálni. Egy percük van, lassan meg kell nyitni a támadást. Nincs nálunk a hatástalanító készülék. Igen, az beesett. Azért el kell menni. Beesett, hogy a szájt mellé. Ó, és pont egy jó ütembe történt átugrásnál. El tudja kapni good like-ot. Megvan B-szájt. További nézelődés befelé. In-game megy. Engem 30 másodperce van már csak Pacának, hogy lehozza az 1v3-at. Kaci nagyon sokat segített egyébként neki. De a diffuser az még mindig nincsen nála, az a diffuser. Arra nagyon nagy szükség lenne, hogy meglegyen az a diffuser. Hát ez a 15 másodperc most már nagyon kevés, ez a kör már semmiképpen sem lesz neki. És kint van a diffuser, nincs itt bent! Nem a kis szobában van bent. Hát így véget ért ez a kör. Ugye itt van kint a diffuser, a teraszon. És Siriusék egyértelműen örülnek a nyert körnek.
Óha, előkerülnek, úgy látom, a shieldes operátorok megint, legalábbis támadó oldalon. Már egy, kettő is van. Ugye azért azt hozzá kell tenni, hogy ezek a shieldes operátorok már nem azok az operátorok, amik még a játék legelején kijöttek, akkor még nagyon OP-k voltak, túlságosan erősek voltak. Igen, most már inkább támogató szerepet töltenek be, viszont hát a fejlődés még mindig halálos bármelyik pisztollyal, úgyhogy egy jobban célzó játékos simán bevállalhatja a blitzet, vagy akár a montányát is. Így van, lejön a Rook armor is közben, többiek szépen felszedhetik az armort, ami mit jelent? 20% plusz armort jelent gyakorlatilag mindenki pulóverén. Hát az eléggé szignifikáns, tehát ugye a fejlővésen nem segít sajnos. Vagy inkább szerencsére? Hát, attól függ, melyik oldalon van az ember. Időközben úgy látszik, kacék a garázs választották, ahogyan az előző körben megpróbáltak megjósolni, és fel is kerülnek a megerősítő fém tárgyak a garázs kapura, hogy onnan nehezebb legyen bejutni, és nincsen a támadóknál Thermite, aki ezt ugye át tudná törni. Úgyhogy ebből az irányból biztos, hogy nem fognak támadni a játékosok. És nem csak termájt nincsen, ugye a mute csapdák miatt kell tecsörés, ugye a jelzavarók miatt kéne egy tecsörés, vagy egy Twitch, ugye aki be tudna menni a drónjába, és tudná lövöldözni őket. De nézd meg, nagyon jó kihasználni. Ó, hát igen, felmegy a fuse charge, és neki kell kiütötte előtte. Jó, akkor rompass fel ezt az ajtót. Halljuk a játékosoknál is meg volt a nemá, hogy ezt itt nem. Most arra viszont egy jó kis fuse charge, arra a Castle barikédre mehetne is, és menni is fog. Oda be lesz fuse-olva, nézzük meg, mi történik bent a site-on. Hát messze vannak, ott senkit nem fog találni. Nincsen bent itt senki. Érdekes volna egyébként a Fuse is ezúttal a pajzsot hozott magával. Nagyon bíznak abban, hogy ezek a fedezéket nyújtó fém szerkezetek majd megvédik őket a halálos golyóktól. És a falon át volt némi kontakt, és végül Sirius esik el elő elsőként. Igen, arra vártam, hogy Ádám mikor veszi észre, hogy az ellenfél játékosát el kéne lőni, aki itt van előtte. Na, ott állt a következő frag neki. Nem találja, be kell tölteni azt a fegyvert, de kipróbál, Cortez néz rá. Oh. Ádámnak megvan Goodnight is. Cortez, mit tud csinálni? Itt ide szorult lépcsőre, egyedül van 1v4-ben. Rámegy Ádám, elhibázza a lövést Cortez. Szóval már van valaki a földszinten is. Hát most, de most elfut onnan. Ugye nincs nála a diffuser, azt mondja, mindenképpen meg kell szereznie. Közel másfél perce van rá, és ebből az irányból ő nem fog tudni bemenni. Nem, le van teljesen reinforcolt. Talán a következő ajtók nem. Minden nagyon szépen lereinforcolt a védekező csapat. A madarakat akarta ellőnte. Ha már zenemit nem tudja éppen, akkor a madarakat inkább. Na, egy újabb próbálkozás, hát sajnos, vagy nem sajnos, de muszáj lépcsőről mennie. Ugye ott láthatjuk, ugye a felső reinforcás is megvolt, itt láthatjuk pont, ami átmegy. Csapóajtón keresztül se tud bemenni, ráadásul a konyhában is van egy védőjátékos, most vele fog valószínűleg találkozni. És hátba lesz lőve, így is van. FF. GG. De még nincsen vége természetesen a játéknak. Kiegyenlít a védő csapat, 1-1. Jön a harmadik kör, ugye ilyenkor a csapatok természetesen oldalt cserélnek. Megint, nagyon gyors választás. És hasonló kompozíció az előtérben, ugye, mint az előbb. Most nem mehetnek Kritz bedroomba a védők, úgyhogy valószínűleg most garázsba fognak majd érkezni. Attackers need to locate and defuse bomb. Acts like Gemma. Attackers have located a bomb. Gemma ready. Loading mag! Attackers have discovered the location of a bomb. Ten seconds remaining.
5 seconds to go. Attacker's objective is to defuse a bomb. Attackers have dropped the bomb diffuser. Attackers recover the diffuser. Yeah, let's. Így van, ahogy láthatjuk, bemutatja a Thatchernek a gadgetjét, közben Mazur, és nagyon jó infóznak, hallom őket, itt vannak pont mellettünk, ugye, és lehet látni azt, hogy az EMP-ben likvidálta az ott lévő. Így van, és így a varázslókat tudnak is közelíteni a támadók. És nagyon jó Piker csapatuk van, ugye itt van egy Blackbeard, aminek van egy nagyon jó kis shieldje, nagyon hatszos shieldje a fegyverén, és hogyha az a shieldel benéz, és valaki más szembenéz vele, annak egy nagyon rossz napja lesz, mert ezt a shieldet nagyon-nagyon nehéz átlőni. 5 golyó szükséges hozzá egyébként, ugye ott a shoothole. Ott egy shoothole, Kaveri ott van a shoothole-ban, és meglátják egymást, Kaverinek meg kell valószínűleg halnia, ha csak nem tudja a Blackbeard lábát ellőni, Ádámot nem tudta ellőni, közben paca kint. Fedezi a csapattársát. Így van. Mazur hullott el, a Thatcher, igazából a Thatcher már megtette a dolgát. Így van, hát ugye a garázs kapuk nyitva vannak, és már csak a diffusert kéne valahogy bejuttatni, és ez sikerül is, le van rakva, így visszafoglalási szituáció áll elő. Ó, és nagyon szépen tartják a szöveket a játékosok. Nem, még nem ment le, csak leesett a bomba. De, tényleg ott van, Hát igen, Kaci tartja az ajtót, és az utolsó videójátékos már bent van, de hát négyen néznek vele szemben. Ugye itt a hiba az volt, hogy a két szájtot és egymástól a védő csapat elbarikádozni. Láthatjátok a jobb oldalt, teljesen el van barikádozva a fal. Ezt ilyenkor kiszokták robbantani azért, hogy a két szájt között ne csak egy szűk ajtón keresztül legyen átjárás, hanem mondjuk egy nagy lyukon, egy nagy robbanás következtében keletkezett lyukon is át lehessen ott ugrani, lehessen ránézni az ellenfélre. Ugye Kaveri próbálkozott egy shoothole-lal, de Blackbeard ránézett, nem sok esélye volt vele szemben, neki is onnan menekülnie kellett. Igen, azonnal. 2-1 az állás jelenleg, és 3 nyertig tartanak a mérkőzések. Defenders, protect your bombs from being defused by attackers. Jammer ready to activate. Time for some serious protection. Deploying jammer. Attackers are moving out to locate a bomb and defuse it. Itt vagyunk. Na, megjelent egy Frost újra a játékban, ugye ennek az operátornak a speciális képessége az nem más, mint hogy le tud rakni medvecsapdákat, mert belép az ellenfél játékosa, azonnal megsérül, és már csak az idő múlik, hogy meddig húzza fel egy társa. Így van. Ha nem húzzák fel, akkor természetesen elvérzik. Viszont a ritkán játszott operátor egyébként, Frost. Tehát a nerfia óta, inkább. Így van, miatt a shotgun játszóval gyengébbé tették, és a lépcsőház felől támadnak. A shieldes operátor a Mantennyel. Így van, őt nem lehet szemből megölni gyakorlatilag. 4v4 szituáció alakul ki, és a diffuser megint elesett. Igen, nagyon hamar, és megint ugyanannál a Twitchnél egyébként, ott erkélyenként, nem szabad azt ott hagyni. Most kéne jönni szépen a többieknek lépcsőn, bemenni valahogyan. Oldalba lőhetik. Ó, nézd, a Frost már kerül mögéjük, nagyon okosan csinálja, kivéve, hogyha hallja ezt az ellenfél csapata. Ha egy kicsi terelés.
hogy azt higgyék szerintem, meg körülnéz ugye a sniper pozícióban, és na így viszont meglátják, hogy kint van a Frost. Csak 3 másodpercig lehet kint a védőjátékos az épületen kívül, különben a támadók látják a pozícióját. Na, egy ilyen pozícióban kamerázni eléggé bátor. Ó, de ment az infózás azonnal egyébként Ádámtól. Ádámnak meg lesz a termájt, mínusz egy termájt. Szép játék volt nagyon. Jó pillanatban volt agresszív. És hát igen, Mantennével azért egy idő maradni 4 védővel szemben nem igazán sok minden lehet csinálni, csak maximum nézegetni őket a pajzson keresztül. 3-1 lett ennek a mérkőzésnek a vége. Így van, Goodnight-ék kiesnek, vagy pontosabban leesnek a Vigaszágra. Egyébként talán már elmondtuk, de ismétlés a tudás anyja, hogy az alsó ágon Hastrich meccsek lesznek, ugye mind ahogy a felságban láthatjátok, itt pedig bombás mérkőzések. És most elmegyünk mi is egy rövid szünetre, és hamarosan jövünk vissza a következő mérkőzésre.